Nem tudhatom, hogy másnak-e tájék mit jelent. Nekem szülőhazám, itt lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyerekkorom világa, belőle nőttem én, mint fatörzsből gyöngy ága. S remélem testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom. Tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton. S tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról csorgó vöröslő fájdalom. Ki képen száll fölébe, annak térképet állj. S nem tudja, hol lakott itt Vörös Marti Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat, s vad laktanyát, de nekem szöcskét, ökröt, tornyót, szelít tanyát. Az gyárat lát a látcsőn és szántóföldeket. Még én a dolgozók is kitolgáért remek. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szőlőt és sírokat. A sírok közt anyókát, ki halkan sírom. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház. S a bakter előtte áll, s üzen, piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hempereg, és ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze számban hol mész, hol áfanya. S az iskolába menvén a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Én itt a kő. De föntről ekő sem látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Hisz bűnösek vagyunk mi, akár a többi nép, s tudjuk, miben vétkeztünk, mikor, hol és miképp. De élnek dolgozók ki, költők is büntelen, és csecsszopók, akikben megnő az értelem, világít bennük, őrzik sötét pincékbe bújva, míg jelt nem ír hazánkra újból a béke újja. S folytott szavunkra majdnem friss szóval ők felelnek. Nagy szárnyadat borítsd ránk, virrasztó éjfel.